Sanyikám, láttál már olyat, aki letette? Nem. Láttam, igen. Láttam, de egy gázon az egész, hogy vissza is ment. Szóval elment elvonóra, minden. 3-4 hónapig tiszta volt, és utána visszaszokott megint ez a bió. Füves-szigetre. Lehetséges az, hogy egy ember csodafolytán szabadul meg a drogtól, Istennek a beavatkozása által? Hát, ez egy nagyon bonyolult kérdés az ön részéről, mert ahhoz hívőnek kell lenni. Egy olyan ember, aki drogfüggő, megszabaduljon a drogból. Szeretet. Én úgy gondolom, hogy szeretetre van szükség, mivel a szeretet hiány az, ami okozza azt, hogy így használjuk ezt folyamatosan. Te láttál már olyat, hogy valaki Isten segítségével jött le a cuccra? Nem. És szerinted van ilyen? Nincs. Kell egy közösség is, hogy meg tudjon úgy szabadulni, és erős hitvallás kell. Szerinted ma Magyarországon mi kellene egy olyan fiatalnak, románnak, nem románnak, hogy megszabaduljon a drogfüggőségből? Hát, ahol szerzi a drogot, onnan elmenni. Van olyan, hogy valaki Isten segítségével szabadul meg a drogból? Van, aki megtér, igen, és akkor ezáltal nem használ tovább. Az Isten kell hozzá, meg akarat. Erős hit, család, összetartás, szeretet. Itt van a család, el kell dönteni, testvérem, hogy mit akarsz csinálni az életben. A gyereknek nem tudod azt mondani, hogy fiam, ne drogozzál, ha én is azt csinálom. Anyámat eladtam volna, hogy csak be tudjak szívni. Az járt mindig a fejembe, hogy jó, bedrogozzak mindig, jókat bulizzak, élfajhász voltam. Mondtam neki, hogy Mari, szerelmem, itt vagyok Münchenben, egy börtönbe, írjál nekem levelet. Ő erre meg azt válaszolta, hogy ott dögöljél meg, ahol vagy, és rám csapta a telefont. Hát akkor ott végem volt. Sosem volt tiszta pillanatom. Sosem volt tiszta pillanatom. Hogyan lehet a marihuána, a biofű, a kristálymet és a bűnözői alvilág durva véres lejtőjén lecsúszva eltöltött 17 év után megállni, és a tönkretett kapcsolatok ellenére visszakerülni a normális életbe, tiszta emberként? Lesz-e, aki elfogad? Lesz-e, aki bízik bennem? Lesz-e, aki szeret majd? Ezek foroghattak Ernő fejében, miközben sokadik börtönbüntetése közeledett a vége felé. Élettörténete már 1,5 évesen törést szenvedett. Édesapja meghalt, így édesanyjára maradt a pénzkeresés és a gyereknevelés terhe. A tágabb rokonság egy része már akkor a bűnözői életvezetéssel mutatott neki példát, és 13 évesen unokatestvére beavatja a marihuána fogyasztásába, aminek azonnal a hatása alá kerül. 14 évesen már függő. Belekerül a drog örvényébe, és egyre agresszívebben oldja meg a szükségleteit. A céltalanul, szürkén sodródó mindennapjai a pénz, a kábítószerek erőszakos megszerzéséről és a bódulatról szólt. Gyerekkora lopások, zsarolások, utcai verekedések és bosszú akciók sötétjébe veszett. Anyámat eladtam volna, hogy csak be tudjak szívni. Olyan szinten rajta voltam. Ja, és nem is volt így visszafele út, nem tudott senki semmi megállítani. Hát, hogyha nem koptam motyót, akkor ki voltam idegileg. Az volt bennem, hogy én is olyan akarok lenni, mint a mit tudom én, most nem akarom megnevezni, az egyik bátyám. Én is házaló leszek, és ilyen kocsival, és ennyi pénzzel, és így és úgy fogok majd nyomulni én is.
Ott úgy kezdődött a Hősök tere, ez egy ilyen külváros, hogy jöttél föl, Komlóiton prostituáltak, mentél beljebb, szipósok, cöpisek, piások, 8-10 éves gyerekek kibeugráltak a házakból, lopkodták ki a cuccokat. Szóval volt minden, mint a Bucsuba. Majdnem mindegyik nap erről szólt. Reggel fölkeltem, és akkor összetalálkoztunk ott a kis Hősök terei csapattal, és akkor ami volt minden torbaszájba, higító, gyógyszer, pia, fű, szintetikus drogok, és minden reggel hol a rendőrségi fogdán keltem föl, hol rendőrök keltegettek, hogy az előzőttel lévő este balhéról mit tudok. Aztán hoztak, vittek, ez ment nagyon sokáig. Folyamatosan a bunyók, az ultra brutális módon össze-vissza vertük egymást. Tehát voltak olyan esetek, amikor a srácot kasza pengével innentől idáig úsztam. Így kellett cselekednem, hogy meg tudjak egyáltalán maradni az utcán. Iskoláinak az erőszak vetett véget. Egy alkalommal drogot kínált eladásra osztálytársának, amiért tanárai felelősségre vonták. Miközben ellenőrizték, hogy Ernő drogfogyasztó-e, levetették vele felső ruháit és kérdésekkel bombázták. Szemtelen válaszai pofoszkodásba, majd az egyik tanárnő ököllel való kiütésébe torkollott, amivel magát is végleg az utcára és az éjszakába ütötte. 16 éves volt, amikor egy régi barátjával futott össze. Furcsa mód, a barát egy figyelmeztetést adott át számára, mely szerint jobban teszi, ha megtér Istenhez, mert különben el fog veszni, és börtönbe fog kerülni. Ernő figyelt rá, de mégsem tudta komolyan venni a figyelmeztetést. Sosem volt tiszta pillanatom. Sose volt tiszta pillanatom. Hát és akkor alig várták a rendőrök, hogy betöltsem a 18-at. Aztán ahogy be is töltöttem, el is vittek, és akkor jött a fogda, fölkerültem a házba, és ott megint kaptam egy erőset, amikor fölkerültem a házba. Hát a drogoktól lepusztulva, semmi energiám nem volt. Ott becsicskáztattak, süss egy vizet, söpörjél föl, csináld ezt, csináld azt. És ez nekem rossz volt, nagyon bosszúállás volt bennem. Még jobban ilyen pszichopatább lettem, még jobban a dű, harag uralma alá vett. De sokan mutassák ott benn, hogy én vagyok az oralcsávó, de amikor eljön az este, és befüggönyöznek az emberek, és befordulnak a fal fele, a 60-as kezű emberek is sírnak a családjaikért. Láttam, hogy sok ember van ott kinn az ABC előtt, és ott volt az egyik barátom is, Gino, és akkor szálltam le, kérdeztem, hát mondom, Gino, ki ez a sok ember, vagy mit keresnek ezek itt? Mondja, ezek hitgyülekezetesek, Isten népe jött ide fölhirdetni az evangéliumot, és ilyen nagyon inspirált lettem így ettől az egésztől, így nagyon érdekelt ez az egész, és akkor én egyből oda be is vágottam közéjük, sziasztok, kik vagytok, mik vagytok, és elkezdtem ott velük beszélgetni, és egyből ki is használta egy hölgy ezt az ilyen buzgóságomat, és akkor kérdezte tőlem azt, hogy imádkozhat-e értem. 5 perc múlva abba a pozícióban voltam, hogy fekszek már a földön, és így nézek fölfele így az égre, és egy ilyen nagyon nagy boldogság volt bennem így a szívemben. És nem tudtam ezt hova tenni, nem tudtam, hogy mi történt velem. Jézus Krisztusról beszéltek nekem, körülbelül egy ilyen 4 órát, 20 percet, és akkor mondtam, hogy meg akarok térni, én abba hagyok mindent, fogtam, el is dobtam füvet, kábítószert, szipózacskót, mindent eldobtam, és mondtam, hogy én meg fogok térni, és Istent fogom
követni. Hát ez körülbelül 2 óráig tartott, aztán mentem vissza oda a bokrokba, és kerestem a marihuánát, a szipózacskót, hogy hol lehet, hol dobhattam el. De ez egy olyan nyomot hagyott bennem akkor, hogy az olyan, az ott hagyta le nyomatát. Egy kábítószerekkel és alkohollal non-stop átmulatott 8 nap után szilveszter éjszakáján súlyos, majdnem halálos kimenetelű balesetet okozott. Cserben hagyta sérült társát és elmenekült. Az országos körözés elől külföldre szökik, és ott próbál alvilági módszerekkel érvényesülni. Lövi magát, bárokban, bulihelyeken tölti az idejének nagy részét, és beszáll a drogforgalmazásba is. Miután ott is rövid időre börtönbe zárják, egy vizsgálaton kiderül, hogy a szennyezett tű használatán keresztül hepatitis C-vel fertőződött meg. Ekkor érzi először, hogy neki befellegzett. Magára maradt, és a fertőzés fogja elemészteni. Bush gondolataival befordult az első nyitott templomba, ahol kiáltott Istenhez, és fogadalmat tett. Ha Isten megszabadítja a nagy bajból, és meggyógyítja őt, akkor Isten akaratát fogja követni egész életében. A mindenható a kérését komolyan vette. Válasza nem várt csatornán, cellatársán keresztül érkezett. Egy emberfia nincs a földön, aki én rajtam segíteni tudna, de hát én tudok valakit. És akkor mondta, hogy Jézus Krisztus tud rajtam segíteni. És akkor ott elkezdett nekem beszélni Jézus Krisztusról, hogy ő begyógyítja a sebeket, meg behúzgálja a fájdalmakat, az élet okozta mindenféle sebeket, fájdalmakat, és hát elkezdtem így inni a szavait, és így felfigyeltem rá, mert így éreztem a bensőmben azt, hogy nekem erre van szükségem. Volt olyan, hogy beszívtam, lementem az Isten tiszteletre, és 2 perc nem telt el, úgy kiment belőlem a kábítószer, mint hogyha soha az életemben nem csináltam volna. Isten tudta azt, hogy mivel vegyen le a lábamról, és akkor megfogtuk egymás kezét, ott a démonfészek közepén, és akkor imádkozott a srác értelemmel. Imádkozott, kérte Istent, hogy látogasson meg minket, és olyan szinten ránk szakadt a menny ott, hogy másfél órán keresztül, 1 órán, másfél órán keresztül olyan boldogság szabadult föl bennem, mint mikor még soha, és már a hasam meg a vesém fájt a nevetéstől, hogy szinte extázisba kerültem. Olyan úgy eltalált a menny, és akkor mondtam, hogy ez van Istennél. Hát mondom, ez nekem kell. És akkor igen, elhatároztam, hogy Jézus Krisztus mellé leteszem az életemet, és így fogok élni. 17 éven keresztül voltam kábítószerfüggő. Ember, békülj meg az élő Istennel. Ne állj tovább rossz oldalon. Ne légy Istennek az ellensége. Bele a szívembe, dur, tolta belém az igét, és hát mondom, ez rólam beszél ez az ember. Hát mondom, nekem erre van szükségem. És akkor lementem még egyszer, és akkor minél jobban megerősödött az bennem, hogy nekem Jézus Krisztus mellett van a helyem, csak ő tud rajtam segíteni, csak ő tudja rendbe tenni az életem, senki más a földön nincs, aki rendbe tegye az életem. Csak Jézus Krisztus. A visszatérés mellett döntesz, a megfordulás mellett döntesz, a felfogásod, életfelfogásod megváltoztatása mellett döntesz. Nem egy ítélő, nem egy kárhoztató Istennel fogsz találkozni, hanem egy olyan Istennel, akiről meggyőződsz, szeret téged. Elkezdtem folyamatosan a Bibliát olvasni. Úgy telt a 2 hónap, 15 nap, hogy reggel fölkeltem 6 órakor, és legyúrtam, lezuhanyoztam, 8, fél 9, 9-re én már ágyba voltam, és Bibliát olvastam, és ez ment éjfélig.
És olyan boldogságot kaptam ettől az egésztől, annyira éreztem a bensőmbe, hogy nekem erre van szükségem, hogy ezt így igaziból el se tudom mondani, ezt érezni kell, ebbe benne kell lenni. Hát amikor a menny ereje megérinti az embert, az Istennek a szeretete. Az Isten szeretete az mindent visz. Hogyha alárendeljük magunkat Isten beszédének, akkor olyan helyzetbe hozzuk magunkat, hogy meg tud találni bennünket Isten. Minden embernek erre van szüksége, és minden ember a boldogságot keresi a mindennapokban. 17 év kábítószer függőség után, amikor megtértem a názereti Jézus Krisztushoz, Jézus Krisztus adott nekem akkora erőt, mert komolyan gondoltam a szívemben, hogy egy héten belül mindent letettem. A kábítószert azt így egyből letettem, a cigarettával volt körülbelül egy ilyen egy hetes birkóm, kümitém. Hála szabadult föl bennem, hogy nem tudtam, hogy tényleg te tényleg annak ellenére, amiket én megcsináltam, hogy te szeretsz engemet, és megbocsájtottad az én bűneimet, és annak ellenére, hogy én meg csak folyamatosan a te igéddel szembe mentem, és te veled szembe mentem. Úgyhogy hogy Isten ilyen kegyelmes, hogy Isten ilyen kegyelem van, és ekkora szeretet van, meg amikor szembesültem azzal, hogy Isten féltőn szerető Isten, hát akkor is egy nagyon nagyot kaptam. Hogy tényleg ő féltékeny én rám Isten, hogy ennyire szeret engem, meg hogy az egyszülött fiát adta értem. Volt egy időszak, amikor ezt másképp nem tudtam, csak ilyen sírtam csak egyfolytában. És éreztem, hogy tisztul a bensőm, a lelkem, a szívemet rakosgatja össze az Úr. Fogott az Isten, kihúzott a sáros fertőből, letisztított, megölelgetett, megszeretgetett, fehér ruhát adott rám. Elmentem dolgozni. És boldogan jártam dolgozni. Örömmel jártam dolgozni. Ernő újjászületése óta eltelt években egyszer sem került összetűzésbe a hatóságokkal. Megszabadult a drogvilágtól, bűnözői kapcsolatait pedig lecserélte, hogy semmi ne húzza vissza a megtalált jóból. Mindent elkövet, hogy a hozzá hasonló elveszett tékozló fiak oda találjanak a mennyei atyához. Ernő közben nagy örömére megkapta a kérgyógyulást a hepatitis C-ből. A sok elszenvedett sebért, fájdalomért Isten kárpótlást ad. Az okozott szenvedések miatt pedig Ernő keresett meg sokakat, és kért bocsánatot tőlük, felmutatva az igazi alternatívát, a Jézus Krisztusban való újjászületést és megtisztulást. Visszamegyek az atyámnak a házába, és azt mondom neki, atyám, vétkeztem ellened és az ég ellen. Azt éreztem, hogy hazaérkeztem. Mennyei atyám, az Úr Jézus Krisztus nevében megyek elét. Elismerem, hogy mindenható, örökkévaló Isten vagy, az egész világ mindenségnek a teremtője. Én is a te teremtményed vagyok. Elismerem, hogy bűnös ember vagyok, és sokat vétkeztem ellened. De én ma elhatározom, hogy megtérek, és elfogadom a názareti áldozatát, és elismerem, hogy erre az áldozatra nekem is szükségem van. Ezért a szívemet, életemet megnyitom. Kérlek, Uram, jöjj a szívembe. Bocsáss meg a bűneimet, szabadíts meg engemet a bűntől és annak minden következményétől.
Hiszek benned, Jézus. Hiszem, hogy te vagy az élő Istennek a fia, ki meghaltál az én bűneimért, és föltámadtál a halálból, hogy megigazítsál engemet. Elfogadlak Uramnak, megváltómnak, szabadítómnak, és átadom az életemet, szívemet neked. Szabadíts meg, Uram! Tiszta szívet teremts bennem. Te azt ígérted. A zörgetőnek ajtó nyittatik. Én Isten jelenlétébe akarok kerülni. És te vagy az út. Kérlek, vezess engemet a mindenható jelenlétében. Dicsérlek és áldalak. Szeretlek, Uram, szívemből, lelkemből, erőmből, a názáreti Jézus nevében. Dicsőség Istennek, most és mindörökké. Ámen. Halleluja! Halleluja!